Sziasztok, én Renátó vagyok, megint ősz van, azaz megjelentek az új iPhone-ok. Ilyenkor már hagyomány nálam, hogy elkészítem nektek az aktuális milyen iPhone-t vegyek videót. Hogyha telefont szeretnél venni és iPhone lesz, akkor ez a videó neked szól. Ha nem szeretnél iPhone-t venni, mert androidos készüléket használsz és a jövőben sem váltanál, akkor ez a videó nem neked való. Na miután ezt megbeszéltük, kezdem is a milyen iPhone-t vegyél 2024 végén videót. Most is a régebbiektől fogok az újabbak felé haladni, a végén pedig eljutunk az iPhone 16-os szériához. A legrégebbi még általam ajánlott telefonok azok lesznek, amik megkapták az aktuális iOS-t, a 18-as főverziót, tehát még legalább egy évig szoftveresen támogatottak lesznek, és az appok is még pár évig támogatni fogják ezt a verziót. Ez fontos dolog, mert hogyha megszűnik az iOS támogatottság, pár év múlva az appgyártók sem fogják azt támogatni, így egyes alkalmazások nem biztos, hogy idővel működni fognak. Az iPhone-okról azt kell tudni, hogy legalább körülbelül 5 év szoftveres támogatást kapnak a megjelenéstől számítva, így minél újabbat veszel, annál tovább fogod tudni használni a legújabb funkciókkal. A másik fontos dolog, hogy egyik iPhone sem bővíthető memóriakártyával, tehát a vásárláskor fontos eldönteni, hogy melyik tárhely lesz az igazi, csak az iCloud felhőszolgáltatásban tudsz plusz tárhelyet vásárolni. Fontos még az aksi állapota is, ezt érdemes megnézni vásárlás előtt, a telefon beállításaiban az akkumulátor akku állapot megnyitásával. 80-85% körüli állapotnál hamarosan eljön majd a csere ideje, így ezt bele kell kalkulálni az árba. Magánszemélytől használt iPhone-t venni továbbra is a legnagyobb almás piactéren, a használt almán érdemes szerintem, ott a megbízható eladók jelölve vannak a biztonságod érdekében, vagy megbízható kereskedőnél, mint például a videó szponzoránál, a iPhone-nál, ahol rengeteg almás mobil kapható készletről, külső esztétikai állapot szerint osztályozva, melyek mind megbízható, letesztelt készülékek. Kedvező árakkal várnak, akár személyesen, akár a webshopon, és van náluk részletfizetési lehetőség is. Ha pedig új készülékről van szó, akkor én csak megbízható viszonteladóknál vásárolnék a 3 év jogszabályban előírt jótállás miatt, máskülönben csak az 1 éves Apple jótállást kapott fixen, ami azért nem mindegy. Csináltam egy táblázatot is az összes telefon specifikációjával és árával, ezt a videó leírásában megtaláljátok, az árak pedig a 2024. októberi állapotot tükrözik. A legrégebbi telefonok, amik még az iOS 18 támogatását élvezik, azok a 2018-ban megjelent iPhone XS, XS Max és XR, valamint a második generációs SE 2020-ból, ezeknél régebbi vásárlását én most már nem ajánlom idén. Nos, ebből a mezőnyből az SE második generációja az, ami a leginkább alapkészülék, árban már szinte fillérekért beszerezhető, 50-60 ezeres ajánlatok is vannak, de a többség 70 ezer alatt vihető, ez a nálam levő példány is mindössze 48 ezer forint. 64 GB-os tárhelyről indulnak, itt még LCD kijelző van, és még a jó öreg fizikai gomb, ujjanyomat olvasóval. Egy mai modern telefonhoz képest design az durván elavultnak tűnik, a kijelző az nem foglalja el az egész előlapot, és kamera is csak egy darab van a hátlapon. A teljesítménye körülbelül a mai középkategória alját tudja, a beépített kamerával viszont máig meglepően jó képek készíthetők. A telefon fő gyengéje a pici aksi, ezáltal az üzemidő, ami ugye az aksi kapacitás csökkenésével tovább romlik, a telefonok azok pedig sok esetben már több mint 4 évesek, így az aksi kapacitást mindenképpen érdemes ellenőrizni vásárlás előtt. Tutira kell mellé töltőadapter is, ez volt az első telefon, ahol az Apple annó kihagyta már a dobozból. Az XR az körülbelül ugyanezeket tudja, de egy modernebb külsővel és egy kicsit gyengébb hardverrel. A külső miatt viszont egy kicsit rá kell fizetni, 70 ezer körül mennek ezek többnyire, de például ez csak 64 ezer forint a iPhone-nál. Minden igaz rá, amit az SE második generációjáról mondtam, viszont ez már tényleg egy modern kinézetű telefon, Face ID feloldással, a teljes előlapot elfoglaló kijelzővel, de persze a káva az itt jó vastag a maiakhoz képest. Teljesítménnyel ez egy generációval
régebbi, mint az SE-nél található A13 chip, de ez is a mai középkategória alja. Az XS és az XS Max azért jóval komolyabb telefonok, ezek OLED kijelzővel rendelkeznek, jobb képminőséggel, van két hátlapi kamerájuk, lett már telefotóegység is, valamint IP68-as vizsgálóságuk is van, ahogy innen felfelé az összes többiben is már az lesz. Hardveresen ezek megegyeznek az XR-rel, a mai középkategória alját hozzák körülbelül. Kamerában ezek a telefonok többet nyújtanak, mint az ennyiért megvehető új alsó kategóriás androidos készülékek. Árban 60 000 és 100 000 között megy a többség, a iPhone-nál is találsz ennyiért, ez például 63 000, az XS Max pedig 80 000 forint. Ez sokkal jobb vétel, mint az XR, és az SE 2020-nál is jobb. Én kevés pénzből mindenképpen az XS szériára vadásznék. A következő az az iPhone 11-es széria, ami nagyjából már a mai iPhone-ok design világát hozza. Az alap 11-es modell is azt az A13-as chipsetet kapta, amit a 2020-as SE, azaz egy mai szemmel nézve is még egy középkategóriás chip. A kijelző viszont az XS-nél tapasztalt OLED-ről itt visszalépett LCD-re, a telefotó kamerát pedig ultraszélesre cserélték. Kamerák terén jól teljesítenek még ma is, árban pedig ilyen 90-100 000 körül mozognak, ez például 89 000 forint. Az XS-hez képest itt gyengébb a kijelző, de jobb a kamera és erősebb a hardware, valamint egy generációval újabbak. Nagyon hasonló ajánlat az XS-hez képest, szerintem, hogyha az ember talál egy jó aksis variánst nem sokkal többért, mint az XS, akkor érdemes ezeket választani a plusz egy év támogatás miatt. A 11 Pro az meg aztán egy másik kategória, a sima 11 és a 11 Pro között nagy az ugrás. A 11 Pro OLED kijelzőt kapott Dolby Vision és HDR támogatással, illetve már 3 kamera van rajta, újra van telefotó is. Teljesítményre a kettő az teljesen megegyezik, a nagy különbség itt a kamerás és a kijelzős képességekben van, ami a legtöbb felhasználónak azért fontos szempont. Én egy ilyen telefont használtam majdnem 3 évig, és még mindig használjuk egyébként a családban. Anyukám telefonja szerintem erős, szép, a kijelzője is jó, és a fotók máig elég ütősek. Nappal egyébként nem sok különbség van a legújabbakhoz képest, főleg az éjjeli képeknél és a videóknál ütközik azért ki a különbség az újabb generációkhoz. 110-130 000 között mozognak mostanában, és a többség ráadásul csak 64 gigás. A iPhone-nál is van sok, ez például 106 000 forint. Hogyha fontos a jobb kijelző és a kamera, akkor érdemes a sima 11-eshez képest erre egy kis pluszt rászánni. A Max az meg igazából csak akkor érdekes, hogyha több üzemidőre van szükséged, másban ugyanis nincs különbség. Ez a 11 Pro Max például 120 000 forint a iPhone-nál. A 12-es szériánál jelent meg a MagSafe szabvány, azaz innentől kezdve mágnesesen lehet kiegészítőket csatlakoztatni a telefonok hátlapjához, és ez innen felfelé végig így lesz. 4 modell tartozik a 12-es családba, a 12 mini, a sima 12, a Pro és a Pro Max. A mini és a 12 az egy és ugyanazon készülék, csak a méret a különbség, a mini 5,4, a sima pedig 6,1 szoros kijelzővel rendelkezik. Minden tulajdonságukban megegyeznek, a kijelző és az aksi mérete, ezáltal az üzemidő az, ami különbözik. A 12 minire sokan panaszkodnak, hogy nagyon hamar merül, ez egyébként tényleg nem bír ki egy napot, hogyha rendesen használják is, így ez csak akkor ajánlott, hogyha napi 3-4 óra kijelző időbe beleférsz. A14-es processzorok futtatják őket, amik körülbelül a mai erősebb középkategóriás androidos telefonokkal vannak egy szinten, szoftveresen pedig még 2-3 év támogatásuk biztosan lesz, és itt jelent meg az 5G is először. Az 5G képesség és a Dual SIM a 12 és az újabb telefonokra az végig jellemző. Teljesítményre tényleg elég jók, még ma is, és a kamerák is tovább javultak, a kijelző pedig OLED az alapmodell esetén is. Ami hátrány, hogy itt még mindig csak 64 gigás alaptárhelyről indultak. Árban ilyen 100 és 120 000 körül lehet minit venni, 110-140 000 körül pedig a sima 12-eseket. A sima 12 egyébként ennyi pénzért még mindig elég jó deal, több év szoftveres támogatással. A iPhone-nál ez a 12 mini 90 000, ez a sima 12 pedig 115 000 forint.
A Pro és a Pro Max modellek azok komolyabbak, a Pro Max az igazi aksi bajnok volt, 2 napos üzemidőt tudott újkorában, illetve a Max modellnél jelent meg az Apple szenzor szintű stabilizálása, ami jót tesz a videós és az éjjeli fotós képességeknek. A 12 Pro és a 12 Pro Max a mai prémium középkategóriás készülékek teljesítményét hozza körülbelül, viszont csak 60 Hz-es a képfrissítési frekvencia a kijelzőknél, ami azért hátrány azokhoz képest, de legalább itt már 128 GB-s tárhelyről indult az alap is. Ezek a telefonok remek fotókat és videókat készítenek, a mai napig is elég jól helytállnak a prémium középkategóriás szegmensben. Árban ilyen 150 és 180 ezer között megy a többség, a Maxból pedig 170 és 200 ezer között kapható a nagy része. Ezek itt nálam 155 és 175 ezer forintért kaphatók a iPhone-nál. Ezek a telók már a mai szemmel is tényleg eléggé komoly szintet képviselnek, de a 60 Hz miatt én inkább a 13 Pro szériára lőnék, mivel azok nem sokkal kerülnek többe. A 13-as széria szintén 4 tagot számlál, mini, sima, Pro és Pro Max, itt már alapkiszerelésben jár a 128 GB az összesnél, ami azért a mai app méretek mellett már jó, hogyha van. A mini és a sima között ugyanaz a helyzet, mint a 12-es szériánál, üzemidőben és méretben van eltérés, de az elődjeihez képest azért itt jobb lett az üzemidő. Természetesen egy picit jobb a kijelző, egy picit jobb a kamera és magasabb lett a teljesítmény, valamint megjelent a szenzor szintű stabilizálás az alapmodellnél is, amit a 12 Pro Maxból örököltek. Teljesítményre ezek már a mai felső kategóriás telefonok szintjét is tudják, a játékokat is simán futtatják. 150 és 170 ezer között már bőségesen van 13 mini kínálat, a pici telefonok kedvelői sokkal olcsóbban találhatnak idén ilyet, mint tavaly. Ez például csak 147 ezer forint. A 13-as alapmodell az teljesen ugyanez, csak nagyobb és jobb az üzemidő. Mostanában körülbelül ilyen 170-190 ezer között van a kínálat java, amennyiért én elég jó vételnek találom. Ez például egyébként csak 165 ezer forint, ennyit simán megér. Az iPhone 13 az egyik legjobb árérték alapú választás jelenleg, hogyha iPhone-ban gondolkozik az ember, mert itt már tényleg szinte megvan minden, amit a 16-nál is megtalálsz, lényegében féláron. A 13 Pro és a 13 Pro Max mai szemmel nézve pedig már csúcstelefonnak nevezhetők. A kijelző itt lett először 120 Hz-es, a teljesítmény magas, a kamerás képességek is csúcsközeli szintet képviselnek. Van automatikus makromód is, van filmszerű mód, igazából majdnem mindent megkapunk, mint a legújabb 16 Pro-nál, egy alapfelhasználó a kettő között nem sok különbséget vesz észre. 200 és 250 ezer között lehet kapni már jókat, ami óriási árzuhanás a 2023 őszi árakhoz képest, ezek is itt 208 és 230 ezer forintok a iPhone-nál. Pro felhasználóknak, akiknek a 120 Hz fontos, és azért sokat használják a kamerákat, netán tartalmat gyártanak, ezek most az abszolút legjobb vételek árérték arányban. A Pro Max is nagyjából ebben az árban fut, szóval az üzemidő miatt már akár ezt is érdemes megfontolni, hogyha a lapát méretű telefonok azok téged nem zavarnak. És itt beékelődik a 13 és a 14-es széria közé a 2022-es SE, azaz a harmadik generációs SE, ami meglehetősen vicces termék a felhozatalban. A design az iPhone 8 óta változatlan, ugyanez az SE második generációja is külsőre. LCD kijelző, új lenyomatolvasó, régi design, egy hátlapi kamera, pici aksi. Teljesítmény terén A15 Bionic van benne, ami gyakorlatilag a 13-as és a 14-es modellek chipje, azaz majdhogy nem felső kategóriás teljesítményt nyújt, egy ilyen nagyon retro dizájnnal és egy nagyon elavult kijelző technológiával. A hátlapi kamera az legalább szép képeket készít, és a telefon az erősebb, mint a ma kapható középkategóriás telefonok, és még jó pár évig szoftveres támogatást fog kapni. Ez jelenleg a legolcsóbb iPhone, amit meg lehet venni az Apple-nél újonnan. 220 ezer forintért kínálja az Apple, de itt csak 64 gigás a tárhely, 245 ezer a 128 gigás modell, hát ennyit nagyon nem ér,
100-szor inkább iPhone 13 Pro-t vennék használtan. A használtak ára is ezt árazza be, 150 000 alatt van jócskán a kínálat, de 100 000 alatt is találni jókat, a iPhone-nál is, ez például csak 82 000 forint. 100 000 forintnál többet én biztos nem adnék ezért, akit nem zavar a retro design, de csak 100 000 forintja van és a lehető legidőtállóbb hardware-t keresi, akkor neki ez lesz a tuti. És akkor jön a 14-es széria. A mini itt megszűnt, helyette lett a plusz méret. Teljesítményre a 13 Pro és a Pro Max-szal megegyező, mert az előző generációs Pro modelljek chipjét kapták ezek meg. A sima 13 és a 14 között egyébként szinte semmi különbség nincs, gyakorlatilag ugyanaz a kettő telefon, csak a 14-nél újabb a selfie kamera és kifújt. Az egyedül érezhető különbség a 13 és 14 között csak az, hogy egy évvel több lesz a szoftveres támogatása, minden másban 99%-ban megegyező a 14-es a 13-mal. Újként ezeket ma is árusítja az Apple, idén 300 000 a sima és 350 000 a plusz modell. Újonnan ennyi pénzért ezeket nem ajánlom. A használt piacon 200 000 körül van a többség, a plusz modell pedig általában pár ezer forinttal drágábban. Ezek itt nálam 194 és 200 000 forintért vehetők meg a iPhone-nál. Mindazonáltal én itt továbbra is a 13 Pro-t javasolnám, 200 000 körül, ugyanennyibe kerül, de jobb telefonok. A 14 Pro és a 14 Pro Max pedig mai szemmel nézve is zászlós hajók. Itt már egy jó nagy főkamera szenzor van 48 megapixeles felbontással, ProRes RAW fotózásra képes, 4K-s filmszerű mód, valamint Always On Display képernyő is van, és itt jelent meg a dinamikus sziget funkció, a telefon kerete pedig rozsdamentes acél, szóval erősebb a többi telefonban található alumínium kerethez képest. A bennük levő processzor még mindig a top 10 mobil chip között van a piacon. Kamerák és kijelző terén tényleg csúcs szintet képviselnek, egy hajszállal vannak a 15 Pro és a Pro Max mögött lemaradva. A Max modell aksi időben nagyon erős, de egyébként minden másban megegyezik a sima Pro modellel. Én egyébként még mindig egy 14 Pro-t használok napi telefonnak. Az Apple megszüntette ezeknek az értékesítését, újként már nagyon nehéz felelni, hogyha még egyáltalán lehetséges. Használt piacon pedig már 300 000 alatt van szinte az összes, ami alapvetően már nagyon jó ár érte, kivéve, hogyha 200-hoz közelebb találsz egy 13 Pro-t, mert ár-érték arányban még mindig az a nyerő. Ez itt nálam a iPhone-tól 275 000-ért vihető haza, a 14 Pro Max pedig 315 000 forint. És jön a 15-ös széria, ezek már USB-C portot kapott iPhone-ok. A 15, a 15 Plus és a 15 Pro és a 15 Pro Max alkotja a kínálatot. A sima 15-ös széria az szinte egy 14 Pro. Megkapta a dinamikus szigetet a kijelzőre, valamint a 48 megapixeles kamerát és a 14 Pro chipjét is, szóval gyakorlatilag az előző generációs csúcskészülékeket adták ki újra az alap iPhone külsejében. Viszont a kijelzőt letekerték 60 Hz-re, ezt leszámítva minden másban eléggé csúcs. A 15-öst és a 15 Plus-t még mindig árulja az Apple 350 és 400 000-es listáron, a használt piacon pedig ilyen 300 és 320 000 körül van a többség, de annyiért meg még mindig azt mondom, hogy inkább a 14 Pro-t éri meg megvenni, a jobb kijelző és a telefotó kamera miatt. A 15 Pro a 14 Prohoz képest még tovább fejlődött, rozsdamentes acél helyett már titán keretet kapott, ami meg aztán tényleg a prémiumság teteje most a telefonokban. A17-es Pro chip van benne, ami a top 5 mobil chip között van jelenleg a piacon. Az M1-es asztali Mac-ek teljesítményét súrolja alulról, ami azért durva egy mobiltelefontól. A kijelző itt már fényesebb lett, a kamera egy picit fejlődött, de hogyha a mindennapi használhatóságot nézzük, a 14 Prohoz képest szinte nem észrevehető a különbség. A Pro Max modellnél pedig most már nem csak a méret és az aksi a különbség, hanem a Pro Max esetén megjelent egy új 5-szörös nagyítású telefotó kamera is, míg a sima Pro az csak 3-szoros nagyításra képes. Az Apple nem, de a mobilboltok a megmaradt készleteket még árulják, 400 000 körül kapható a többség újonnan. A használt piacon elég nagy a szórás, tekintve, hogy csak most jött ki az utódja,
Ilyen 300 és 400 ezer között elég nagy a szórás, viszont még nincsen nagy kínálat. A iPhone-nál 325 ezerbe kerül a sima Pro, és 370 ezerbe a Pro Max. Igazából ez a telefon annak lehet jó, aki most akar csúcs iPhone-t venni, de a félmilliós árat nem akarja kicsengetni a 16 Proért, és mondjuk spórolna egy 150 ezret egy nagyon kicsi különbségért, egy pici kompromisszumért cserébe. Az Apple Intelligence funkciók a 15 Pro modellek esetén adott lesz, amikor majd megjelenik. Aztán jönnek az aktuális modellek, 16, 16 Plus, 16 Pro és 16 Pro Max, ezek most jelentek meg, ezek képviselik a csúcsot jelenleg, a bennük levő csipek azok abszolút elsők az összes telefon között. Nagy újdonságokra azért nem futotta, a 16 és a 16 Plusnál van egy új kamerakezelő felület, valamint autofókuszos lett a makro, és nagyjából ennyi az újdonság. Az Apple-nél 400 és 450 ezerért kaphatók, hát én megmondom őszintén, inkább egy 15 Pro-t vennék ennyiért használtan. A 16-os szériából még nincsen használt kínálat, tekintve, hogy ezek a készülékek 2 hete jelentek meg. A 16 Pro az pedig az aktuális csúcsmodell, ez itt nyilván a legjobb iPhone. A 15 Prohoz képest itt is csak egy kicsi erőtöbblet és a kameravezérlő gomb, valamint egy új ultraszéles egység az előrelépés. Mondhatni, alig változott valami. Az Apple-nél 500, illetve 600 ezer forint a listaár, ennyivel kell számolni minimum. Összefoglalom, illetve kiemelek párat. Az első, amit kiemelnék, az az XS és az XS Max. Én idén is ezeket ajánlanám belépő telefonnak az iPhone-ok világába. Itt még éppen megvan a legújabb operációs rendszer és a támogatás, árban viszont már jócskán 100 ezer alatt vihetők. 60-70 ezer forintért egy új androidos telefon jellemzően elég gagyi szintet képvisel egy XS mellett, mind kialakításban, mind pedig kamerákban és mind teljesítményben. A másik kiemelt tippem a 11 Pro. Ez minden mai csúcstelefon tulajdonságát tudja, egy régebbi köntösben, nyilván kevésbé profin, viszont az ára már nagyon beesett, mert 130 ezer alatt is van jócskán, annyi pénzért viszont igencsak megérős. Az iPhone 13 is remek vétel, 200 ezer forint alatt, egy átlagos felhasználónak tökéletes telefon lehet, jól fotóz, jól videóz, nagyon erős is, és még hosszú támogatással rendelkezik. Az abszolút csúcsbajnok, a legjobb vétel minden szempontból árérték arányt és hosszú távú használhatóságot is figyelembe véve, az pedig az iPhone 13 Pro. 200-250 ezeres sávban ez a telefon egy zseniális vétel. Mindent tud, amit egy mai csúcstelefonnak tudnia kell, nagyon erős, nagyon jók a kamerás képességei, és a kijelzője is remek, a kialakításról nem is beszélve. Még egy iPhone 16 Prohoz képest sincsen olyan messze, csak árban. Az iPhone 16 széria pedig nyilván ugye annak fog keleni, aki a legújabb és a legjobb felhozatalt akarja megvenni. A 16 újonnan jó lesz azoknak, akiknek van pénzük rá, és sokáig használnak egy telefont, 4-5 évig szuper telefon lesz még. A Pro az pedig nyilván azoknak, akiknek a lehető legjobb kell, és van rá minimum félmillió forintjuk. Nos, ennyit gondoltam elmondani a 2024-es iPhone felhozatalról, remélem tudtam segíteni a választásban. Ti mit gondoltok a mostani kínálatról? Mondjátok el kommentben. A videóban bemutatott telefonokat a iPhone-tól kaptam kölcsön, amit nagyon szépen köszönök. Náluk megvásárolhatók ezek a készülékek, akár részletre is, de más márkák, illetve órák, tabletek és kiegészítők is kaphatók náluk. De nem csak értékesítésben, hanem szervizben is állnak az ügyfelek rendelkezésére. Nézzétek meg a kínálatukat, remek áron vannak ezek a használt iPhone-ok, linket betettem a leírásba. Hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, illetve iratkozz fel, hogyha támogatnád a munkásságom, és érdekelnének még a tech tartalmak. A megtekintést még egyszer nagyon szépen köszönöm, legyen szép a napotok, sziasztok!